Február végén költöztünk a Szekszárd piactér emeleti szintjére, ez lesz az új helyünk. Szeretnénk megköszönni a városvezetésnek a sok segítséget és a vagyonkezelőnek, mert tényleg nagyon sokat segítettek a helyszín kiválasztásában, a munkálatokban, kifestették, tisztán adták át a helyiséget, és segítettek a költözés előkészületeiben, tehát tulajdonképpen nem tudtunk olyat kérni, amit nem teljesítettek volna. Itt szeretném megköszönni azoknak az embereknek, akik a költözésben segítettek nekünk. Óriási hálával gondolunk rájuk. 5 kocsival költöztünk, meg 15 kedves fiatalemberrel, úgyhogy nagyon szervezetten, nagyon gyorsan, frappánsan lezajlott a költözés. Ez a hely abból a szempontból ideális számunkra, hogy a központban van, könnyen megközelíthető, közelben vannak a buszmegállók. Egyelőre a pakolásban vagyunk, próbáljuk valahogy észszerűen eltenni a holmiainkat. Az első osztásunk az március 24-én lesz, ez egy nyílt ruhaosztás. A húsvétra való tekintettel fogunk egy nagyszabású élelmiszerosztást lebonyolítani. Mindenkit várunk szeretettel, rászorulót, adományozót, hála az Istennek nagyon sok adományozónk van, és várunk mindenkit szeretettel, aki szeret önkénteskedni, aki szeret segíteni, aki empátiával rendelkezik az elesettek, a kiszolgáltatottak iránt. És van ideje, leginkább van ideje arra, hogy jöjjön és segítsen. Az ajtónk nyitva áll, bárki előtt, úgyhogy jöhet mindenki.